Sziasztok, üdvözlök mindenkit egy újabb videóban. Hát ilyen gyönyörű szombati napunk van. Esik az eső. Hát ez a harmadik vagy negyedik nap, hogy esik eső, úgyhogy gondoltam, kinézünk, úgyis terve volt. Mondom, ha esni fog, ha nem. Most másmerre indulok el, mint amerre szoktam, úgyhogy kíváncsi vagyok, erre lesz-e gomba. Hát első, ami ígérkezett, az megérkezett, hála az égnek. Megnézzük a mai nap folyamán a laska gombákat is, mennyit nőttek. De előtte jó lenne még egy pár őzlábat is találni. Aha, na. Ez kis bimbós pöffeteg. Igen. Jó tett az eső, úgy néz ki. Megindultak a gombák. Ő amúgy a rozsdásszáró fülőke. A levesekben mondjuk finom. Szedek is párat. Jaj, de szép színe van. Úgy nézem, a fülőkének nagyon kedvez az a időjárás. Hát már hűvösebb is van. Végre van eső, csapadék, úgyhogy megindultak. De ezeket viszem magammal levesbe vagy pörköltbe. Nem olyan nagyon húsos gomba, de viszont ízletes. Újabb rozsdásszáró fülőkék. Szépek. Ez a harmadik laskagomba, amit találok, de mind meg vannak rágva. Nem valami szépek. Nos, itt van a negyedik szépség. Ezt már úgy nézem, hogy nincs semmi baja. Már is leszedem és megnézzük. Rengeteg itt ez a kivágott, kidőlt fa, és újabb laska. Nos, ezek már igazán szépek. Nem olyan aprók.
Újabb laska gomba. Még ezek a fajta gombák nőnek most nagyon, ilyen fatönkön. Nyálkás a teteje. Ilyet nem szoktam szedni. Nem tudom, mi lehet ez. Ebből rengeteg van. Ezen a fán milyen sok van. Nagyon komoly. Levettem egyet. Kalapja az ilyen könnyebben törik, de a szára az elég ilyen, mint a gumis. Ilyen kemény. És jó, erős faillata van. Nagyon intenzív illata van. Ide lejöttem, és ott van gomba. Milyen szép. Gyönyörű. De nem csodás? Nagyon szép. És van még egy, ha innét kijutok. Itt van még egy. Ez nagyon szép. Ott egy kukac. Kicsaljuk itt a tannét. Bele akart mászni, de nem hagytuk neki. Ez most már a miénk. Nézzétek, milyen szép tintagombák. Ha jól tudom, ez kerti tintagomba. Ez nem ehető gomba.
Sikerült annét felülről is megszerezni. Ide támasztottam egy fát, felálltam rá és leszettem. Azért már nem hagyom itt. Ez nagyon szép nagy darab. Hát ez komoly. Gyűlik a dolog. Nos, újabb gombák. Óriás töltsérgomba. Ezért jó nagy. Ehető gomba, de én még nem próbáltam őszintén. Úgy hallottam, hogy nem a legfinomabb, de lehet, hogy ilyen pörköltbe több gombával összekeverve. Ha esetleg valaki szokja szánni és ízlik neki, vagy tudja valamihez hasonlítani, valami más gombához az ízét, hogy finom-e vagy valami, akkor írja meg nekem kommentbe, légy szíves. És fölöslegesen nem szedem le akkor, hanem valami finom, tényleg. Amit is nőleg. De ami engem jobban érdekel, az itt van feljebb. Egy, kettő, három, itt is, itt is, és itt is. Milyen szép puha gallérja van. Hát ez piruló őzláb. Hát akkor ezt mégse viszem. Most szomorú vagyok. Ehető gomba, de kevésbé ízletes. Én ilyen kevésbé ízletes gombákat nem szokok szedni. Fel kellett vennem megint ezt a hálót, mert elállt az eső. Itt tintagombák. Elállt az eső, és megint jönnek ezek a kullancslegyek, vagy mik ezek. Hát itt rengeteg ilyen. Itt is piruló. De még itt mennyi van? Jövök tovább, és itt még több.
Ez komoly méret. Ez igen nagy. Uha. Jól néz ki. Nos, most meg találtam májgombát. Elég nagy ez is. Úgy néztem, hogy ehető gomba. Salátákhoz, vagy rántva, de köszönöm, nem kérem. Esetleg, ha ezt is szereti valaki, akkor írja már meg nekem ezt is, hogy milyen íze van. Egyetlen egyszer találtam egy kisebbet, de mivel nem szoktuk szedni, úgyhogy nem is szedem le. Meg hát annyi gombám van már itt, hogy ez nekem bőven elég. Most erre a laskára vagyok nagyon ráállva, mert azt viszont imádom. Meg a őzlábat is, pöffeteget. Úgyhogy ezek a gombák nekem a top gombák. Hát persze még vannak más gombák is, amik finomak. Csak olyan szerencsés vagyok, hogy én nem találok. Még hát magasabb hegységekbe is kellene menni. Ugyebár ott azt lehet szép gombákat találni. Be van szépen borulva. Mondjuk most jelenleg nem esik. Hát ezek a laska gombák vagy már öregek, és már ilyen össze-vissza kinézetűek, megrágva, még megrohadva, de így nem találtam nagyon sokat. Sőt, végképp egyetlen egy kis darabot. Több mint valószínű, hogy valaki már járt előttem, és leszedhettem, mert nyoma sincs. Na, itt mondjuk, most hogy kimondtam, már ilyenek vannak. Megszívja magát vízzel. És már ez nem az a igazi. Nem ilyen szép. Hát igen. Még bemegyek ezen a úton, akkor megnézem. Hát a mai nap akkor sikerült azért valami gombát szedni. Laska az volt megint, úgyhogy ezt találtam bőven. Őzlábgombát is. De hát már itt járok a végén.
A mai nap lementem 4 kilométert. Ezt megtettem ilyen 2-3 óra között. Mondjuk egy délelőtti sétának nem is volt rossz. Hí, mennyi nő itt még. De már nem szedek. Nekem ez bőven elég. Egyet, ha őzlábat találnak, azt még leszenném. De nem látok sehol, úgyhogy szerintem a mai napra az ennyi volt. Hát, ez a bőrbakancs. Már nyúzom. Hát egy 3. éve biztos. 3., 4. éve. Valahogy így. De nagyon meg vagyok vele elégedve. Ebbe az időbe tökéletes. Nagyon jó. Aha. Aha. Így a végére. Na. Még a végére itten. Meghallgassák a kívánságomat. Jaj, de szép. Jaj, de szép. Ja. Na, ez nem piruló. Ez gyönyörű szép. Hogy ne. Nem is gondoltam volna, hogy a végére még ilyesmit találok. Ez így most már tökéletes. Ez pont elég lesz. Ajjajjaj. Milyen szép nagy bimbós pöffetek. Ez amúgy finom. Szép puha. De itt hagyom. Nem leszek mohó. Nem leszek mohó. Nagyon finom amúgy, illata is nagyon kellemes, de ebből jó sokat kell szedni. Én tojással nagyon szeretem, kirántva is. Fú. Finom, illatos gomba. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velem végig, és megnézted ezt a videót. Hát, ilyen szép időben menjetek ti is gombázni, mozogjatok, nagyon jó idő van. További szép napot kívánok, sziasztok!